Sasha Milankovics vagyok, tanár a Bosse Milicevic iskolában Szabadkán, és most máma készítettünk egy ételt, úgyhogy csak próbára, amit fogunk csinálni a versenyen, az mikor van? Március 31 Belgrádban. Ez a tanulom Engi Dominik, és elmondja Dominik, hogy mit csinál. Na. Ma készítettünk egy húst, dióban körbevonva, sertésfilé, Jó? akkor egy csicsókát kicsit megpirítva, csicsóka-chipset és egy almapürét készítettünk. Milyen az öntet? Az öntet most jelenleg egy bormártás, Vörösbor mártás, a lila hagyma alapján, és egyetlen, amit hiányzott, ma a ribizli nem találtam, hogy hívják a piacon, de itt van az almapüré, a sertésszőz a dióban, alatta van a szép ragú, a csicsóka, meg csicsóka szalonna, a vöröshagyma, sült csicsóka hogy hívják, kemencében, és a csicsóka chips. Úgyhogy ez van. Nem csak hiányzik sajnos egy pár darab ribizli, de nagyjából ez megvan. Ezt próbáljuk még egy pár szó, mert van variációnk, amit próbáljuk legjobban, de nagyjából ez az. Te, mi a véleményed? Jól csináltad? igen, jól csináltam. Hát múltkor jobb volt, ugye? Igen, ma mártásunk színe egy kicsit más lett, de még sok gyakorlat vár addig, mire megyünk a versenyre, és akkor minden jó lesz, reméljük. Reméljük jó. Jó.